Ma a Panda Cloud Partner Center gyakorlati használatát szeretnénk bemutatni. Az oldalra történő bejelentkezés után láthatjuk a státusz oldalt. Itt kapjuk meg azokat az információkat, hogy hány előre megvásárolt licenszel rendelkezünk, illetve itt láthatóak az általunk kezelt ügyfeleknek a licenszei. Ugye itt most két ügyfél látható, mind a kettőnél látjuk, hogy milyen csoportba tartoznak, milyen típusú licenszel rendelkeznek, hány licenszel rendelkeznek, abból mennyi van felhasználva, mikor jár le. Van olyan gép, amelyen a védelem elavult, illetve amelyiken a vírusadatbázis elavult, illetve van-e hibával, hibaüzenet miatt nem működő számítógép, illetve hogy a mai napon hány vírus detektált a rendszer. Clients fülre kattintva tudunk új ügyfeleket regisztrálni, új csoportot létrehozni, illetve a meglévő csoportokat módosítani, automatikusan hosszabbítani a licenszet, illetve automatikusan kiosztani a meglévő licenszeinkből a lejáró ügyfelek részére licenszeket. A Settings fülre kattintva tudjuk az update-eket állítani, a nyelvet állítani, illetve személyre szabni a szolgáltatást. A Panda Cloud Partner Center lehetővé teszi, hogy a saját céglogónkat elhelyezzük a rendszerben. Itt be lehet állítani azt, hogy a teljes hierarchiában, tehát az összes konzolban megjelenjen ez a logó, vagy csak a végfelhasználói konzolokban, illetve szintén itt lehet állítani azt, hogy a vírusírtó ikon a desktopon az egy panda ikon legyen, vagy pedig csak egy pajzs ikon. Ennek segítségével egyébként egy biztonsági részt tudunk befoltozni, hiszen az ügyfél nem is tudja, hogy milyen vírusvédelem van az ő számítógépére telepítve. A report menüpontban tudunk személyre szabott riportokat küldeni az ügyfeleknek. Ez automatizálható, tehát be lehet állítani, hogy milyen időközönként, hány órakor menjen, milyen típusú riport, melyik ügyféltől milyen e-mail címre. Users fülnél tudunk beállítani a Panda Cloud Partner Centerhez új jogosultságokat, új usereket. Itt be tudjuk állítani, hogy milyen jogosultsága rendelkezzen, lehet teljes körű, vagy csak monitorozó, illetve, hogy ez a user, ez melyik csoportot tudja kezelni. Preferences fülnél állítható az, hogy ügyfélszám, illetve név alapján lássuk az ügyfeleket a konzolunkban, illetve a számítógépek azok név vagy IP cím alapján látszódjanak, illetve itt lehet beállítani e-mailes figyelmeztetést 60 nappal a licensz lejárata előtt. Amennyiben szeretnénk egy új demo regisztrációt végrehajtani, azt itt tehetjük meg. Ki tudjuk választani, hogy melyik csoportba történjen, melyik csoportba kerüljön majd az új ügyfél. Itt lehet kiválasztani, hogy milyen típusú licencet szeretnénk, Panda Cloud Office Protection, Cloud Email Protection, vagy a kettő együttes a Panda Cloud Protection. Ki tudjuk választani a trial verziót, és alapértelmezetten 25 licencet fog neki a rendszer regisztrálni. Amennyiben létre szeretnénk hozni ezt a licenszet, feljön egy regisztrációs felület, melyen az adatokat egyértelműen ki kell tölteni. Ezután a végfelhasználó az általunk megadott e-mail címre fog kapni egy figyelmeztető e-mailt, amiben benne lesz az ő használathoz szükséges összes adata. Ezután, ha létrehoztuk ezt a licenszet, szinkronizációt követően megjelenik a usereink csoportjába. A Panda Cloud Partner Centerből az ügyfél nevére rákattintva be tudunk lépni az ügyfél vírusírtó konzoljába. Erről a következő előadásban szeretnénk majd beszélni.